Soros György a tévében. Ne hagyjuk, hogy Soros nevessen a végén. Készült Magyarország kormánya megbízásából. Soros György a rádióban. Soros György kisebb és nagyobb plakátokon. Három hete indult a kormány új kampánya, amelynek középpontjában a magyar származású amerikai milliárdos áll. Alig néhány nappal később Orbán Viktor miniszterelnök az állami médiában már nem csak őt bírálta. Néhány európai ország ezt a Soros-féle tervet Brüsszelen keresztül végre akarja hajtani, be akar hozni, a nyakunkba akar ültetni évente 1 millió migránst. Erre reagált most nyilatkozatában az Európai Bizottság első alelnöke. A Fidesz pártcsaládjához tartozó néppárti Franz Timmermans szerint Orbán Viktor állítása olyan röhelyes, hogy szinte zavarba ejtő, hogy reagálni kell rá. Az Európai Bizottság alelnöke szerint azért kell mégis cáfolniuk a magyar kormányfő alaptalan vágyait, mert azok a kormánypárti nyilatkozatoknak köszönhetően nagyon elterjedtek Magyarországon. Franz Timmermans cáfolta, hogy az Európai Bizottság Soros György vagy bárki más terveit hajtaná végre, az EU pedig nem kérte évente 1 millió migráns betelepítését. A kormány egyébként erre a 2015 őszi cikkre hivatkozik. Ebben Soros György valóban írt 1 millió menekült európai befogadásáról. Ebben a tavaly júliusi cikkben viszont már évi 300 ezer ellenőrzött menekült befogadásáról beszélt. Az Európai Unió egyik javaslatot sem fogadta el. Szerettük volna megtudni a Fidesztől, hogy mi alapján állítják azt, hogy az Európai Unió évente 1 millió menekültet akar betelepíteni Európába. A kommunikációs igazgató szerint ez egy politikai vita. Az Európai Bizottság szerintünk egyrészt a rossz oldalon áll, másrészt rossz döntéseket hoz, és ellentmondó dolgokat állít, és annak ellentmondó dolgokat tesz, vagy nem tesz. Tehát nem tudom jobban elmondani önnek, az a helyzet, hogy politikai veszélyt látunk nem ebben. Bíráljuk a bizottságot, és bíráljuk Soros Györgyöt is, akik ebben az tekintetben egy követ fújnak. A DK szerint a kormány össze akarja zavarni az embereket. A kormánypárt minden propagandája ellenére azt kell, hogy mondjam, hogy az Európai Unió politikáját nem Soros György irányítja, hanem a tagállamok, köztük természetesen Magyarországnak is a kormánya. Franz Timmermans nyilatkozatában arról is írt, az Európai Unió az elmúlt 2 évben éppen a migráció visszafogásán dolgozik.